Nagy szeretettel köszöntöm a kedves nézőket! Önök a Látószög magyar nyelvi magazinműsorunk júniusi adását látják. Ebben a hónapban is izgalmas témákkal várjuk Önöket. Nézzük, mit kínálunk mai műsorunkban. A városvezetés idén is fogadta a legsikeresebb diákokat Füleken. Tartalmas városi gyereknapot tartottak Füleken. Bemutatót tartott a Füleki Zsákszínház. 180 sportoló versenyzett a városi sportnapon. Mint minden év júniusában, a városvezetés idén is fogadta a legsikeresebb diákokat. Június 12-én a Városi Művelődési Központ dísztermében több tucatnyi tanuló vehette át díjait. Igen, legsikeresebbek, tehát olyanok, akik hajlandóak a kötelező feladatok elvégzésén túl is dolgozni, akik iskolaitokat és rajtuk keresztül városunkat is képviselitek úgy a tantárgyi megmérettetéseken, mint a sportversenyeken és különböző kulturális rendezvényeken. Az ünnepélyes fogadáson több mint 50 tanuló és pedagógus vett részt. Kitüntetésben részesültek azok a tanulók, akik a 2023-2024-es tanévben nem csak az egyes tantárgyi versenyeken, hanem különböző sportvetélkedőkön és kulturális versenyeken képviselték tanintézményeiket és a várost egyaránt. Az 1990-es évek végétől alakult ki az a hagyomány Füleken, hogy így évvégén a legsikeresebb diákokat a város területén működő összes, tehát 10 iskola és iskolai intézmény berkeiből meghívjuk és díjazzuk. Nagyon fontos ez ilyenkor, hiszen büszkék vagyunk ezekre a gyerekekre, úgy a családjaik, mint az iskoláik, de maga az önkormányzat is, hiszen bennünket is képviselnek. És ma arról beszéltem a gyerekeknek, hogy mennyire fontos egyrészt a tehetségük, de az a kitartás is, amivel ezt a tehetséget ők maguk is fejlesztik, kiteljesítik, de nem elég tehetségesnek, ügyesnek, kitartónak lenni, hanem szolidárisnak is kell lenni, hiszen a társadalom összetartó ereje, cementje, ha úgy tetszik, pontosan az, hogy a kimagasló tehetségek, azok foglalkoznak és szolidárisak a gyengébbekkel, a kevésbé tehetségesekkel, így tudunk összetartó társadalomként működni. Végezetül minden diáknak, nem csak azoknak, akik ma részt vettek az ünnepélyes díjátadón, szeretnék nagyon kellemes nyári szünetet kívánni, azt, hogy mindannyian töltődjenek fel energiával, és lehetőleg egészségben térjenek vissza az iskolapadokba szeptemberben. Az esemény fő mozzanataként a polgármester és a tanügyi hivatal vezetője oklevelet és ajándékot adott át a kitüntetetteknek. A kedvezőtlen időjárási előrejelzések ellenére is színes és tartalmas gyermeknapot szervezett a Városi Művelődési Központ. A legkisebbeket megszólító rendezvényt ezúttal a Művelődési Központban tartották meg. A Lurkók, a helyi óvodák és alapiskolák, a közösségi központ, a Csemadokhelyi alapszervezete, a Defensores történelmi csoport, a 47. számú Kohári István cserkész csapat, valamint a Füleki Önkéntes Tűzoltó Egyesület tagjainak jóvoltából különböző versenyjátékokban és kézműves foglalkozásokon próbálhatták ki ügyességüket és kreativitásukat. Sajnos az idei Városi Gyermeknap rendezvényét a kedvezőtlen időjárási körülmények miatt a Városi Parkból, ahová eredetileg terveztük, át kellett telepítenünk ide a Városi Művelődési Központ épületébe, de azt hiszem, hogy egészen jól vettük ezt az akadályt, hiszen rengetegen vannak. A színpadi műsorok és a különféle tevékenységek, amelyeket a helyi óvodák és alapiskolák tanárai, pedagógusai biztosítják itt a gyerekeknek, a bálteremben valósulnak meg, és a ringató babasziget pedig a bábteremben, a földszinti bábteremben kapott helyet. Ráadásul az épület előtt a cserkész csapat is várja az érdeklődőket a különféle tevékenységekkel. A színpadi műsorban a helyi minimazsimazsorottek lépnek fel, a Mesefigurák Bábszínház, a Monazset Deja Vu tánciskola táncosai, és legvégén pedig egy szlovák nyelvű színházi előadás, Gulliver naplója lesz majd megtekinthető. A gyerekeket egész nap ilyen gyereknapi kihívással mozgatjuk, a 8 állomáshelyen különféle tevékenységek teljesítése után egy kicsi kártyára kapnak pecsétet, és ha összegyűjtik mind a 8 pecsétet, akkor a végén édes jutalomban részesülnek. A tartalmas eseményen a legkisebbektől a kicsit nagyobbakig mindenki talált kedvére való elfoglaltságot. A kis Arinának például az arcfestés tetszett a legjobban. Minden évben részt veszünk ezen az akción, és a kislánynak lényegében ezt tetszett a legjobban, ez a kifestős. Ki is adtuk a sorunkat, természetesen rengetegen voltak ott, de megérte az örömét.
Az élményekkel teli nap záró része a tűzoltó bemutató és a habparti volt, ami kétségkívül az egyik legizgalmasabb része minden gyermeknapnak. Bemutatót tartott Füleken az idén 45 éves Zsákszínház, amely Jean Genet Cselédek című darabját vitte színre. Az előadásban Claire szerepében Tóth Mónikát, Solange szerepében Majoros Tündét, a Madame szerepében Rosenfeld Ilonát láthatta a közönség. Az utóbbi napokban temetői virágokkal hordjátok. Bemutatót tartott Füleken az idén 45 éves Zsákszínház, amely Jean Genet Cselédek című darabját vitte színre. A történet szerint két testvérlány úrnőt és cselédet játszik a színpadon. A szobalány öltözteti úrnőjét, hogy az a szeretőjének is tessék. Aztán egyszerre kiderül, a madam a cseléd is az, és rendszeresen színházat játszanak a madam távollétében és ruháiban. Bemutatják zsarnoki allűrjeit, hisztérikus kitöréseit. Nem mellesleg elhatározzák, hogy megölik. A kezdet és a vég között azonban a remek szöveget, a kiváló játékot és a rejtélyes jelenetek egész sorát élvezheti a nagyérdemű közönség. Kihívás volt rendező és színész számára is színpadra vinni ezt a darabot. Sokat kellett gondolkozni fölötte, mert ez nem egyszerű darab. Ez eléggé összetett, hisz itt egy színész több személyiséget kell, hogy megformáljon egyszerre a színpadon. Egyszer cseléd, egyszer madam, egyszer saját magát kell, hogy adja. És ehhez bizony kell egy bizonyos színészi eszköztár, amelyhez hozzá tudnak nyúlni, amelybe lubickolni tudnak egy kicsikét. Aktuális a dráma, hiszen olyan érzéspárokat jelenít meg egyszerű, mint a félelem és az elszántság, vagy a szeretet és a gyűlölet, az alázat és a lázadás. Ezek mind egyszerre vannak jelen a színpadon. A darab üzenete ma is aktuális, hiszen rámutat azokra a problémákra, amelyeken javítani kellene. A Füleki Zsákszínház előadásában Claire szerepében Tóth Mónikát, Solange szerepében Majoros Tündét, a Madame szerepében Rosenfeld Ilonát láthatta a közönség. Én kaptam a Madame szerepét, amely tulajdonképpen számomra elég nehéz, mert nagyon messze áll az én valós karakteremtől, tehát egy nagyon gonosz, cselédeivel borzasztó lekezelő szemét kell eljátszanom. Tehát ütni, verni szegényeket, és azért ez egy kicsikét cikis volt, nehéz volt, de próbák során végül is finomítottuk, erősítettük a darabot. Hát most már csak reménykedni tudom, hogy elég kemény és gonosz dáma lesz belőlem, gonosz madam. Én az egyik cselédlant játszom el a cseléd testvérek közül, és érdekes volt ebbe a szerepbe belebújni, mert ugyan nem csak cselédként vagyok jelen a színpadon, hanem én vagyok az, aki állandóan altöltözik a madamnak. Tehát lényegében én kettős szerepet is játszok, hogy cseléd is lehetek a színpadon, meg madam is, tehát a játékban van a színpadon. Maga az oka minden bajunknak. Szerintem ez egy nagyon-nagyon összetett szerep, ugyanúgy, ahogy Moncsi is mondta, hogy tulajdonképpen egy szerepbe 3 karaktert is játszunk. Ő mind madam, ő mind a sajátja. Aztán nehéz, de azért megbirkóztunk vele, segítettünk egymásnak. Az enyém karakterem az olyan, hogy maga egy félős, de lenézős, megbántós, aztán ő robban. De majd fogják látni a kedves nézők, hogy milyen is az. A próbák azok isteniek voltak, nagyon-nagyon szerettük, sokat nevettünk, jöttek a poénok, jöttek ahogy milyen mozdulatban, mit tegyében, mit használja. Nagyon fog hiányozni a próba folyamat. Talán az fog hiányozni a legjobban. A Cselédek című drámát a közeljövőben még Füleken, majd Szepsiben az Egressy-Béni Országos Színjátszó Fesztiválon láthatja a közönség. Június 15-én az FTC stadiont más-más sportágak sportolói lepték el. Sor került a polgármester kupájának 29. teremfoci évfolyamára, mely idővel további sportágakkal bővült. Így alakult ki a városi sportnap. Az óvodások és az alsó tagozatos diákok különféle atlétikai ágakban mérték össze erejüket és ügyességüket.
A felső tagozatosok és az öreg fiúk pedig kispályás labdarúgó tornán mérkőztek meg a polgármester kupáért. A mai sportnap a 29. évi polgármester kupa folytatása. 6 éve kezdtük el egy olyant, hogy nem csak a kis focival foglalkozunk, hanem több sportágat is belevontunk. Ahogy mondtam, 6. éve van így, és ma is nem csak öreg fiúk fociznak, a alapiskolákból is jöttek fotballcsapatok, ugyanúgy futóverseny volt az alapiskoláknak és a füleki 4 óvodának. Ugyanúgy bent tollaslabdát játszottak, és a tekézőink is itt voltak. Ma 180 aktív sportolónk van itt az FTC pályáján. Mindenkinek nagyon szépen köszönöm a segítséget, a szlovák alapiskolának a szakosnőit, akik egy remélem nagyon jó gulyást csináltak nekünk, Safrony Petinek a Csapolcsér és Kofola, és az idő is ma nagyon jó sikerült, úgyhogy remélem egy szép sportnaputánk van, és szép élmény lesz mindenkinek a mai napból. A stadion tornatermében a tollaslabda bajnokság második évfolyama zajlott, a tekézők pedig női és férfi párosban versenyeztek az FTC elnöki kupa elnyeréséért. A városi sportnap tartalmas, élményekkel teli programot kínált gyerekeknek és felnőtteknek egyaránt. Köszönjük szépen! A városvezetés idén is fogadta a legsikeresebb diákokat Füleken. Tartalmas városi gyereknapot tartottak Füleken. Bemutatót tartott a Füleki Zsákszínház. 180 sportoló versenyzett a városi sportnapon. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, remélem kedvükre volt magazinunk kínálata. Legközelebb is várjuk Önöket, tartsanak velünk akkor is, viszontlátásra!